A budapesti Honvéd válogatott szinkronúszója, Barbóc Blanka 16 éves kora ellenére már a legnagyobb világversenyeken képviseli Magyarországot. 2023-ban fiatal tehetségünk Bastianelli Angelika oldalán részt vett a Fukuokai vizes világbajnokságon, idén februárban pedig Dohában mérhették össze magukat a párosok elitjével, titkon bízva az olimpiai kvótaszerzésben. Blanka számára az olimpiai szereplés régi álom, és bár Dohában végül nem sikerült kvótát szerezniük a párizsi nyári játékokra, Los Angelesben még mindig csak mindössze 20 évesen már mindenképpen ott szeretne lenni élete első olimpiáján. Addig is a Barbóc-Bastianelli duó keményen dolgozik tovább, Blanka pedig komoly sikereket jósol a párosnak. És hogy mit jelent Blanka számára a szinkronúszás? Úgy élem meg teljesen, hogy ez még a kezdet, mert nagyon sok év és sok edzés, sok verseny áll még előttünk. Rengeteget szeretnénk még fejlődni, nagyon nagy céljaink, álmaink vannak, és sokat fogunk értük dolgozni. A legtöbben úgy kerülnek ebbe a sportba, hogy az úszást kombinálják ugye a balettal, de én úgy kerültem ide, hogy volt egy osztálytársam, aki szinkronúszott, és elmentem megnézni egy edzését, nagyon megtetszett, és itt ragadtam. Nagyon tetszett, hogy az egész ilyen egyrészt játékos, másrészt nagyon nehéz, technikai sportág, ez is nagyon tetszik, mindig van hova fejlődni, és továbbá az is szerintem nagyon szép ebben a sportban, hogy teljesen művészi, és a zenével egyszerre kell mozognod, el kell varázsolnod a nézőt. Kiskoromtól kezdve mindig az volt az álmom, hogy bekerüljek a válogatottba, és utána, amikor sikerült, akkor nagyon boldog voltam, és szépen lépésről lépésre kis célokat tűztem ki magam elé, és igazából most itt vagyok. Fukuoka volt az első világbajnokságon, nagyon izgultunk, az biztos, de nagyon sok szép emléket szereztünk. Tényleg mondhatnám, hogy az egyik kedvenc versenyem volt, mert tényleg a világ másik felén volt, nagyon sok újdonsággal találkoztunk, és jól is sikerült a verseny, sok szép emléket gyűjtöttünk. Dohában az volt a jó, hogy már nagyobb volt a versenyrutinunk, nem izgultunk annyira előtte, mint mondjuk Fukuokában, vagy az előző évek versenyein. Ez a VB szerintem talán még jobban sikerült, mint a fukuokai, úgyhogy annak az is nagyon jól maradt, nagyon pozitív élményként maradt meg bennem. Angelikával eredményes a közös munka, de hogy mi a páros legnagyobb titka? Mindketten nagyon motiváltak vagyunk, nagyon szeretjük ezt a sportot, szeretjük a kihívásokat, és szerintem motiváljuk egymást is, hogy nagyon jól tudunk együtt dolgozni Angie-vel. Ebben a sportágban nagyon sokáig eddig az volt, hogy mindig előre lehetett látni a végeredményt, ugye még le se futott a verseny, de már meg volt, hogy ki lesz az első, mivel ugye pontozó sportág, és tavaly volt egy szabálymódosítás, és így most sokkal izgalmasabbak a versenyek, és kiszámíthatatlanok, szóval így mindenkinek nagyon sok esélye van, úgyhogy kemény munkával azt mondom, hogy szerintem ott látunk az élmezőnyben pár éven belül is akár.